A ragasztó veszélyes üzemám, és szerintem minden ilyesfajta termék tubusán van egy figyelmeztetés. Azt hittem, hogy síkosító. Én síkosítót akartam használni. Ó. Fiam, miért nem hagytad otthon azt a gusztustalanságot? Parancsol? Hát, engem zavar az ilyesféle dolog. Ó, értem. Elnézést. Csak hogy a fiam nem tudta otthon hagyni, mivel akadt egy aprócska orvosi problémája. Igen? Köszönöm. Attól tartok, a véleménye a fiam videós ízléséről jelenleg nem sokat nyom a latba. Hagyd, apa. Érti? Kb. Ennyire kicsi a jelentősége, oké? Köszönöm. Oké. A fiam oda ragasztotta a kezét a péniszéhez. De ez magát hidegen hagyja, igaz? Mert magának nincs pénisze. Vagy talán van? Apa! Bocs. Bocsi. Csak úgy dühít, mikor az emberek nem gondolkoznak, mielőtt beszélnek. Csak beszélnek. Hogy vagy, fiam? Voltam jobban.